használ. Viszont egy hatalmas területen. Amit most látni fogunk, az becslések szerint kb. A 2/3, amit feltártak. UNESCO vagy pedig másolemúltában, ugyanis nem a föld alatt vezeték, és alá csatornázták a római volt, és jobban tudtak jutni. Volt egy lenniük, volt mivel fűteniük, tehát délről, kelet, illetve északról megvédte a várost a Rift-hegység, és itt pedig egy nagyon jó belátható terület volt nyugat felé. Itt volt hely a seregnek összegyűlni, és tulajdonképpen támadás csak onnan érette a római. Azt hittem, hogy igen. Volubilis. Az a Leandernek a latin neve. Akár az alterületet. Ilyen patrisztikus házat látunk itt, ahol valószínűleg ez a fogadóterület, de kicsit lejjebb még akkor meg fogjuk látni, hogy milyen célt szolgáltak még a különböző dolgok ahhoz, hogy ezeket a lakomákat rendesen lehessen élvezni. És az bizonyítja ez, hogy lehetett látni azokat a hal motívumokat, amik Bakkusznak a motívumai, aki a bor istene volt és többek között, és nyilván... Folytatni tudják a zabálást, ez volt, és a gyerekek azok nem étkeztek együtt a szülőkkel, hanem a gyerekeknek, a fiataloknak külön. Saját maga sütöttek kenyeret, de igazából a közt az egy ilyen közös. Ott van fent, az a következő állomásunk majd. És valami kard van, vagy izé, batteri, nem látom el. Engem a kasszét. Lehet, hogy az elem. Kártya nem lehet tele, ugye? Van egy érdekes szimbólum, amit nem tudnak megmagyarázni. Jártak, hogy ez volt a bazilika tulajdonképpen, és ez viszonylagosan szépen megvan, és ez is, erre is jellemző, hogy a boltívek miatt nem esett áldozatából jobban volubilis. Itt utca, amit itt majd végig megyünk, ugye még a fórumtól lesz.
Egyébként azt még el szeretném mondani, tegnap akartam pressz kapcsán, hogy az 500... Kút mögött. Főbejárata tulajdonképpen valahogy eztek a századoknak. Arra egy kicsit el fogunk majd menni, és alatta lehet látni, hogy folyik az a vízveték, amelyik szállított a rétettségből a vizet. És viszont Na most mindenki várja, Már gyöngyi lesz. egyébként kőkemény. Kőkemény. Kemény kő. Gyerekek, most bezumolom. Fényesre van. Legyen magas meg. nagyon jó, nagyon jó. Jaj, de jó. Gyerekem is vonulunk. Gyere. Gyere, erre megyünk. Arra megyünk, jó. Taptam. Nézzük.